egy barátom ajánlotta, ő azóta már külföldön befutott sztár. Mielőtt használtam volna, sokat kellett gondolkodnom, ha már csak bekerem és egyből beugrik. Tele vagyok kreativitással. Ez olyan, mintha kicseréltek volna. Amióta az Art Crave-et használom, nagyon tehetséges vagyok. Végre befogadtak a művészi körökben, és a jövő hónapban nyílik első önálló kiállításom. Nagyon boldog vagyok. A főnököm javaslatára próbáltam ki először. Én igazán soha nem hittem ezekben a csodaszerekben, de ez a krém ez más. Minden nap használom azóta. Nagyon diszkrét, reggelente bemasszírozom vele a fülemtövét, és a nap 24 órájában kreatív leszek tőle. A mai világban igazából nem tehetem meg azt, hogy kreatív menedzserként kifogyjak az ötletekből, és a férjem is kipróbálta, és azóta nincsen baj a füle mögött. Azt mondja, azért, mert megérdemlem. Sugárzóan egyedi vagyok.